Akkor szép estét kívánok minden kedves megjelentnek, azoknak is, akik már voltak a templomunkban elvonulni, azoknak is, akik még nem, illetve hát lesznek, azoknak is, akik zenélnek, azok, akik meg zenélnek, azoknak is. És egy-két szót szeretnék csak saját magamról nagyon röviden szólni. Dokeszonyi vagyok az eredeti fénytemplomban, apát helyettes, illetve házmester, és szerzetes vagyok kb. 5 éve, és 10 éve kezdtem el a zengyakorlást, és folyamatosan, tehát állandóan ott élek, ott lakok a templomban kint, a Pilis hegység északi csücskében, Visegrád és Esztergom és Pilis Moród között. Nos, amiért ezen a mai estén összegyűltünk, igazából arról van szó, hogy pár szót szeretnénk szólni a zenéről, illetve kérdésekkel válaszolni ezután, és egy nagyon rövid bevezetővel szeretnék most kedveskedni. Ugye a meditáció az a dolog, amit a hagyomány szerint arra használhat egy spirituális úton járó, hogy önmagának a tudatára ébredjen. Tehát megpróbál azzal a kérdéssel megküzdeni, hogy mi vagyok, mi dolgom van, mit keresek itt, mi a valóság, és efféle hasonló dolgokkal próbál megküzdeni odabent. Napjainkra jellemző, hogy általában a meditációt a mellékhatásai miatt kezdjük el gyakorolni, tehát azért szeretnék meditálni, mert szeretnék kiegyensúlyozottabb életet élni, mert szeretnék kevesebbet szorongani, és szeretnék már kicsit jobb legyen az ebénysztésem, javuljanak a kapcsolataim, jobban elfogadjon a világ, én jobban elfogadjam a világot, és általában csak másodlagos az az eredeti igazi kérdés, hogy akkor valójában mi vagyok. Természetesen a gyakorlat során ez megkerülhetetlen, előbb-utóbb felszínre kerül, és akkor valóban találkozunk a lényeggel. Ami a zen meditációt illeti, mi a koreai hagyományt gyakoroljuk és tanítjuk, és ez igazából kérdéssel dolgozik, a mi vagyok kérdéssel, vagy a mi ez kérdéssel. És egy idő után belekerül ebbe az ember arra a kis, hogy mondjam, spirituális jégpályára, ahol nem lehet stabilan megállni, állandóan mind bárhova lépsz, minden változik, minden kicsúszik alólad, és folyamatosan megpróbálsz találni egy olyan kapaszkodó pontot, amire igazán föl tud akasztani azt az én nevű táblát. És hát bizony-bizony ez az akasztó ez egyre messzebb kerül, és ezt természetesen a slusszpoinnán fogjuk előni, de ezt mondja szerzetes társamat. Most tomoljátok ezzel a kérdéssel, de visszatérve, tehát ez a kérdéssel dolgozik, és a mi vagyokkal, a kérdező tudattal, azzal a kérdező tudattal, ami annyira kíváncsi és annyira meg akart ismerni valamit, meg akar tudni valamit minden áron, hogy ezért képes mindent feladni, semmit létre nem hozni. Gondolom a Baraka című filmet elég sokan láttátok, de egyéb filmekben is lehet látni, például Új-Delhinek a szeméttelepét, amikor jön egy hatalmas konténer, a szeméttelepre kiürít egy irdatlan mennyiségű szemetet, és akkor mindenki ráveti magát, röpködnek a tárgyak jobbra-balra, mindenki keres. Tehát próbáljuk elképzelni azt a hatalmas szeméttelepet, amikor ott állunk előtte, valamit meg akarunk találni, és csak az a leírás van róla, hogy mi nem az. Oké? Felveszük az első tárgyat, ez nem az, eldobjuk, második, harmadik, negyedik, stb. És kitartóan csak dobáljuk félre, minden dobálunk félre, és megpróbáljuk keresni azt a valamit, amiről igazából nem tudjuk, hogy mi, de valahol énnek hívjuk, valahogy azt gondoljuk, hogy azok mi vagyunk. És ennek a keresésnek teljesen átadjuk magunkat. Ez a kérdő, ez a kereső, ez a koncepciómentes gondolkodás előtti tudat, ez az, amit próbálunk elérni a gyakorlat során. Úgyhogy kívánok mindenkinek nagyon szép és hasznos estét, sok jó kérdés, még hasznosabb válaszokat, és remélem, hogy előbb-utóbb azokkal is, akik eddig még nem látogattak meg bennünket, találkozni fogunk odakint a templomba. Nagyon köszönöm. Köszönöm Dokeszonim értékes bevezetőjét. Szervusztok, jó estét mindenkinek. És ha itt csőből és kapásból van valakinek kérdése az ennel kapcsolatban, az ragadjon meg egy felé eső mikrofont. Nekem az lenne a kérdésem, hogy nagyon sokszor halljuk azt, hogy tegyük félre a különböző dolgokat, dobjuk hátra, hogy előre menjünk és megtaláljuk önmagunkat, de lehet, hogy azok a dolgok, amiket félre dobunk, lehet, hogy az vissza el saját önmagunkhoz. Ez nem lehet?
hogy azok a kérdések, hogy azokra megválaszoljuk, akkor eljutunk saját önmagunkhoz. Visszatérnék az igen kitűnő szemételebb hasonlathoz, amely nagyon találó volt és helyén való. És képzeld azt el, hogy mint fiatal guberáló, nagyon nehezen verekedett oda magad a szemetes kocsihoz, mert az idősebb guberálók ugye hierarchikus alapon gyorsabban és már hamarabb elérik a szajrét. És hát nagyon nagy munka, hogy oda te bedolgozz, meg az évek. Két-három évig guberálsz, akkor te vagy az adott fronton az első sorban, és már mindenki is, mert már mindenkit ugye magad mögé utasítottál, és te vagy a fő gubcsizó azon a fronton. De akármennyit is túrsz, egyszerűen nem találod meg azt, ami nem test, nem gondolat, nem érzelem, nem tudatfolyamat, nem szín, nem szag, hang, tapintás, és ezeket így szépen hajítod el egymás után, és hogy hallottuk, megpróbálod mindegyikre kirakni az én táblát, de ezek mind jönnek és mennek. Ez nem tartós. Ez nem hasonlítható ahhoz, ami látja ezt az egészet, és keresi ezt az egészet. És akkor van egy ilyen gondolat, hogy júj, hát akkor lehet, hogy nem is a szemétben kéne keresni? Ha ennek az egésznek van egy olyan forrása, ami több, mint a szemét, minőségileg más, mint a szemét, akkor az mi lehet? És akkor nézze, júj, hát a szemetes autó, ki is vezeti azt? Hát lehet, hogy őtől lejön a szemét. Hogy egy ember, az, aki ott odaborítja, őtől lejön a szemét, őt kéne meginterjúvolni. És akkor az ember rájön, hogy hát hiába interjúvolja meg a sofőrt, a sofőr az csak a szállító, és el kell jutni az otthonokba, az üzletekbe, a gyárakba, stb. És aztán rájössz, hogy hát basszuskulcs, nem egy helyen van az, amit keresek, hanem lehet, hogy sehol, de egyszerre mindenhol. És amikor ez úgy megcsap, akkor rájössz, hogy nem egy nevet és egy formát, egy autóból kiboruló valamit, vagy egy autóra felrakott valamit keresel, hanem ennek az egésznek a forrását. De akármerre nézel kívül magadon, csak a körforgás egy részét látod. Ugye? Ki tanult itt közgazdaságtant, az öt fázist, ugye? Tehát a nyersanyagok elsajátítása, a termelés, az elosztás, a fogyasztás és a visszaforgatás, ugye? És akkor, ha ezt megnézed, ezekben nincs egy kitüntetett fázis sem, ahol te így megtaláltad, hogy na, ez az igazi, az összes többi az illúzió. Na, erre lehet támaszkodni, az összes többit azt el kell hajítani. Tehát ez a körforgás, amit ugye jó buddhista szakszóval szamszárikus körforgásnak fogalmazunk, ebben nincs semmi, ami a megoldást jelenteni. Viszont van valami, ahonnan a kérdésed jön. Van valamilyen tudat, amelyik ezt az egészet látja, és valahol bizonyosságot kér. És ez a testesülése folytán ugyanúgy része a körforgásnak, mint az a szemét, amivel végképp nem vagy azonos. Csak hogy van egy óriási különbség. A te tiszta, tükörszerű tudatod, az tényleg téren, időn és jelenségeken túli. Olyan, mint a tükör, amely előtt jönnek és mennek a tárgyak. De a tükör maga nem mozdul. Mindent lát, mindent ért, mindent érez, de nem azonos az előtte levő folyammal vagy tárgyakkal. És ez a legnehezebb, amit az embereknek meg kéne tanítani, hogy te hiába bocsátod át magadon az univerzum szemetét, te mégsem vagy azonos vele, viszont valahol létrehoztad a magad részét, és valahol felelős vagy pont ezért a részért, nem többért és nem kevesebbért. Tehát az univerzális felelősség tudat, az pontosan annyi, hogy meglátom, hogy az én kis szemetes gödrömben mennyi szemét van, azt én hogy tettem bele, és onnan én hogyan veszem ki. Magyarul mi az, amit hallok, látok, szagolok, tapintok, ízlelek, és mi az, amit mondok, érzek, gondolok, teremtek. Tehát erre a legelső válasz, hogy mit csinálsz most? Mit látsz most? Mit hallasz most? Mert itt van az ennek a lényege, ami csak ebben a pillanatban, csak ezen a helyen, csak ebben az időben elkoptatott szóval itt és most lelhető fel. Tehát nem ezekben a szavakban, sőt még nem is ezekben a gondolatokban van a megoldás, hanem talán abban, hogy az ember mer látni. Tehát ez az első. Iszonyúan elcsépelt közhegy, de merj őszinte lenni magaddal.
És a látás az itt kezdődik. Hogy tudjuk a saját énünk illúzióját fönntartani úgy, hogy bizonyos dolgokat kizárunk, amiket általában rossznak tartunk, és bizonyos dolgokat, a jókat, azokat igyekszünk magunkhoz csalogatni. Emberrel ugyanez. És akkor azok vagyunk mi, vagy az vagyok én, amit szeretek, és amit nem szeretek, amiről nem akarok tudni, amit nem akarok látni, ami rossz, ami fájdalmas, az nem én vagyok. Nézd meg, az ember egy fájdalomkerülő lény. És ezekkel az örömökkel, meg áldott állapotokkal, meg boldogsággal, meg egyebekkel próbálunk azonosulni, és hát az évezredek tapasztalata az, hogy ez nem megy. Ez egy rakás téves nézetre alapul. És pontosan ezen téves nézetek miatt szenvedünk, és akarunk valamit, amit nem lehet. Az akarattal semmi baj nincs. Az akarat az kell, hogy meg ki se tudnám menni a klotyóra, hogyha éppen jön az inge, nem akarok semmit, puf. Na, az úgy nem jó. Tehát az akarattal semmi baj. Az kell. Na, de milyen irányban fejted ki? És ekkor jön közkívánatra a zen körnek a rövid magyarázata. Ígérem, nem leszek skolasztikus, csak praktikus. Tehát a nulla fok az, ahol az embereknek nagy része van, és ez nem értékítélet. Mindenkinek megvan a lehetőség a körbejárására, ahogy a Buddha mondta, minden lényben benne van a megvilágosodás lehetősége. Ezt itt és most le kell tenni az asztalra. Ez fontos. Tehát a Buddha természetünk ugyanaz. A karmánk viszont különböző. Tehát a nulla fok, ahol az emberek többsége sajnos állomásozik, az egy olyan állapot, amikor én úgy jól megvagyok, úgy globálisan megvagyok, csak a világgal van baj. A világ rossz. A világ szenvedésteli, a világ igazságtalan, a világ fájdalmas. Rossz volt ide megszületni, hiba volt megszületni, valamilyen ítélet, sors és egyebek útján születtem én meg. Magyarul fölül, középre és alul csak a hibáztatás és a blamálás megy, és nem vagyok hajlandó felfedezni, hogy vajon én mit csinálok azért, hogy ez itt és most így van. És ez nem megy rögtön. Tehát amikor rájövünk, hogy az állandó projekcióval, az állandó kivetítéssel nem megyünk semmire, akkor elkezdünk kérdezni. És a kérdésem az lehet nagyon kicsi is. Tehát, hogy hogy veszem meg a következő zsíros kenyeret? Hogy keresem meg a következő 47 ezer forintot? Hát ezek a kérdések, ezek kellenek, és nem az, hogy már megint a rendszer nem adott nekem ezt és ezt és ezt. Már megint a szüleim ilyenek és ilyenek. Már a barátaim is elhagyta. Semmi nem jön be, amit szeretnék. Tehát ez mindig ilyen blamálás, hibáztatás és egyebek. És amikor rájön, hogy na miért is történik ez? Az első, hogy miért? És akkor az okozatiságot szépen belátja, elkezdi belátni, szép lassan. Azért van büdös a szobámban, mert nem szellőztettem. Mi a megoldás? Kinyitjuk az ablakot, és hidd, ez nagyon primitívnek hangzik, most végigmennél itt ilyen kérdőivel a kezedben, nagyon sok ilyen szobát találnál, ahol azért van büdös, mert az emberek nem jöttek rá, hogy ki kéne nyitni az ablakot. Elszoktak tőle. Szokás. Elszoktak. És a kérdések, azok szépen mennek egyre inkább ugye, érintő irányban. Magyarul elkezded megoldani a mindennapi problémáidat, felfedezed ezt a newtoni fizikához hasonló kis, megjósolható, derékszög, párhuzam, tiszta okozatiságból álló régiót, és akkor elkezd az életed úgy nagyjából rendeződni, mert legalábbis a jelenségek szintjén, a felszínen kezedbe vetted a dolgokat, és ez nagyon nagy dolog. Ez nagyon nagy dolog. Ez dönt, hogy lesz-e valakinek állása, vagy nem? Lesz-e rendes ruhája, vagy nem? Egymás szemében nézve kommunikál, vagy nem? Bemegy egy állásinterjúra, felveszik, vagy nem? Tehát ez az, hogy kezedbe vetted a dolgot, mert ez 7 mérföldről süt. És hol vagyunk még? Még a 90 fok előtt, az első negyedben. És a 90 fokig terjedő rész utolsó fokai, vagy utolsó szegmense, az már a transzcendens kérdés. Tehát akkor már kezdünk kilépni a newtoni világba, és az Einsteinre kezdünk rákérdezni, hogy igen, hát akkor a tudatjelenségei miért ilyenek? Tehát miért van ilyen testem, és miért van ilyen tudatom? A kettő hogy tartozik össze? És akkor elkezdünk a tudatról és a testről nagyon komoly ismereteket szerezni, de ezek még mindig intellektuálisak.
És amikor rájövök 90 foknál, hogy akármennyit tudok, mert tényleg elér, már elolvastam mindent, Hanvastól József Attiláig, Nietzsétől Buddháig, mindent elolvastam. Mindent. Akkor mire is vonatkozik mindez? Hát a tudat tapasztalatára, hogy mik vagyunk mi. Hát tapasztaljuk már egy kicsit, hogyha a gondolkodás csak körbe-körbe megy. És hogyha már kizártuk azt, hogyha tényleg nem isa, nem is púr, nem is homu és egyéb ilyen mosószer, tehát ha egyik sem, akkor mégis is micsoda? És akkor elindul valami gyakorlat, amit az intellektuális keresésed során úgy becélzol magadnak, ahol az előzetes bizalom vagy az előítélet, akárhogy is hívjuk, oda repít. És akkor találkozol három nagyon fontos dologgal, a tanítóval, a tanítással és a tanítványi közösséggel. És akkor elindul a tapasztalat. És a tapasztalat az sokféleképpen kezdődhet, és azért jó, hogy ennyiféle iskola van, mert mindenkinek megvan a maga kis berendezett gondolatvilága. És az mind milyen soktollú kulcs. És ezeknek a kulcsoknak bele kéne menni az ajtóba. Valamelyik ajtóba csak bemegy és kinyitja. És akkor elindul a tapasztalás útján. És az elején nagyon úgy tűnik, hogy csak egy iskola jó. Csak egy. És csak is, és ez semmi más, csak amit én szeretek, csak az. És hogy haladsz előre, eltöltesz mondjuk 10-15 évet egy helyen, és rájössz, hogy hát nem csak azt mondják, hogy minden út a hegycsúcsra vezet, hanem igazából az akadályok bennem voltak. Tehát nekem kellett ez a sok túlú kulcs, ami csak egy ajtóba ment bele, de legalább belement, kinyitottam, de hátulról, hogyha már visszafele nézed, minden hagyomány nagyjából ugyanarról szól. Dongszán zenmester mondta, Gyémánt szútrát idézve, a múltra, jelenre és jövőre szétszakított tudat nem érheti el a megvilágosodást. Ez faktum, ez teljesen. Aki csak egy picit is meditált, egy zen hétvégét visszajött, azonnyomban látja, hogy mi van itt. Ez a szellemi önállóság, ez nem pótolható. Ez 90-től 180-ig terjed, és akkor elértél a tapasztaláshoz, amely nem szóba fogható, és nem önthető formába, az a 180 fok. Mondjuk ez az épp előző pillanat. Amikor vártad, hogy megszólaljak, de még éppen nem történt semmi. Vagy már nem történt semmi. A nyugati kultúrában rengeteg utalás van rajta, hozzá, reá. Az egyik, ez az aha élmény. Ez egy kicsikét slampos. Mert az aha az már egy reakció valamire. A görögöknek volt egy olyan szó, hogy taumazein, a rácsodálkozás. Az már kicsit közelebb van ahhoz, amit mi úgy hívunk, hogy gondolatoktól és érzelmektől mentes, nem tudó tudat. De az, hogy te szellemileg, közvetítő nélkül, teljesen önállóan megtapasztald önnön lényeged, önvalódat, ami az egész világnak a lényege, na az Európából sajnos kiveszett. Hiába volt Eckhart mester, hiába volt jó pár misztikus Silesius például, hiába voltak olyan kísérletek, mint művészi oldalról, lásd, ugye Rilke 10 év a toronyban, dújnői elégiák lett az eredmény, vagy filozófia Nietzsche, hát nagyon-nagyon komoly tempó volt, hogy ezt az emberebb embert valahol megtalálja, és hát sajnos a torinói lovak nyakában végezt, aztán pedig intézett. Tehát nagyon sokat tettek az európaiak azért, hogy ezt valahogy tapasztalják, és ne csak a fogalmi gondolkodás szintjén, vagy a műalkotás szintjén maradjanak meg. Tehát Wagner se véletlenül írt ilyen kilométer hosszú 8-10 órás operákat, és nem csak az őstörténet érdekelte, hanem az, hogy mi volt az az emberi természet, az az ősi, faragatlan, még kiműveletlen, nálunk sokkal eredetibbnek tűnő tudat, amely mondjuk a Parsifalban, vagy ezekben a művekben ott megmutatkozott a színpadon, és hogy jól értsd, azért kellett ilyen sokáig azt tudat tenni, hogy lehetőleg felfogd, és lehetőleg szokatlan legyen, hogy neked kelljen erőfeszítést tenni, hogy meghallgd a zenét, és hogy végighallgassd, ami ott van. Egy szó mint száz, nagyon sokat tettünk azért, hogy ez, amikor ezt a hangot hallod, az a tudat, a miénk legyen. Mert amikor ezt a hangot hallod, akkor nincs gondolkodás, nincs tér és idő, egy pillanatra nincs. Tehát ez lenne a 180 fok, és nagyon sok jelölése van, de egy fontos,
egy darab gondolattal nem lehet leírni, egy darab formában nem lehet beönteni. Viszont amikor ez megvan, akkor elkezdesz lényegileg változni. Mert tapasztaltad azt a lényeget, ami benned, a másik emberben, az összes többi lényben és az anyagi világban közös. És ekkor, 180-tól 270-ig rájössz arra, hogy van valami, amit úgy hívunk, hogy szabadság. Ez nem az a szabadság, amire te 0 foknál vágysz, vagy 90 foknál gondolsz. 180-nál nincs ilyen kérdés, mert ott gondolkodás sincs, születés és halál sincs, jövés és menés sincs, tehát szabadság és kötöttség sincs. Nincsen semmi dualizmus. De akkor rájössz, hogy ennek a lényegnek a tapasztalatával te meg tudod változtatni magadat. A világot nem, magadat. És mivel meg tudod változtatni magadat, ezért körülötted megváltozik a világ is. És 270-en éred el azt a tökéletes személyi szabadságot, hogy magadban olyan karmát építesz föl, olyan személyiséget formálsz, amilyet akarsz, és olyat bontasz le, amilyet akarsz. A legveszekedettebb ellenségednek is meg tudsz bocsátani, és a legjobb barátodnak is tudod azt mondani, hogy később, vagy szervusz, majd hívlak. Tehát nincs se ragaszkodás, se averzió, se vonzás, se taszítás. De a változtatásnak, a felépítésnek és a lebontásnak tökéletesen az uralmában vagy. Viszont 270-nél rájössz, hogy ez nem rólad szól. Már nem rólad szól. Ahogy a szülők, vagy a házas felek, házastársak rájönnek a gyerek születésekre, hogy ez a házasság ez nem róluk szól. Erről a porontyról szól, aki éppen itt kibukkant a világra. Lényeg az, hogy 270-nél kezdesz el a világ felé fordulni, de már egy sokkal tisztább eszközrendszerrel, mint az előtt. És akkor elkezdesz arra fele menni, hogy mindazzal, amit te tapasztaltál és már a birtokodban van, hogyan segítesz másokon. És akkor visszajössz a 360-ra, ahol a dolgod látszólag kívülről ugyanaz, mint amikor elindultál, de a tudatod az teljesen más. Tehát akkor az ég ismét kék és a fű ismét zöld, de te, mint énség megszűntél. A legnagyobb akadály a megismerés útjában, a szabadulás útjában, mások segítségének útjában, az az ego, amit te vittél, az az iszonyat nehéz teher, na azt szépen lemorzsoltad magadról. És akkor eltűnik a kör, és hogyha valaki éhes, enni adsz neki, ha valaki szomjas, inni adsz neki. Ha fáradt vagy, lepihensz, ha energiád van, dolgozol. Úgyhogy ezt hívjuk az egyévállás útjának, a megfelelő helyzet felismerés, kapcsolatteremtés és cselekvés elsajátításának. És ennek rengeteg további hasonlata és magyarázási módja van, de most itt állok meg, és tisztelettel kérném a következő kérdést. Azt szeretném kérdezni, illetve azt szeretném kérni, hogy beszélj nekünk egy kicsit a Mahayana, Hinayana időtér összefüggésekről, és aztán hogy lesz mindebből zen. Eredetileg nincs tér és nincs idő. Eredetileg születés és halál sincs. Ezt mind mi hozzuk létre. Milyen teret hozol létre, milyen időt hozol létre, abban milyen születést és halált hozol létre, azt éljük. Csak ezeket nem ilyen elszigetelt kis buborékocskákban csináljuk, amit úgy hívunk, hogy én, ezt egymásnak csináljuk. Mi éljük át, a mi felelősségünk, de másokra azonnyomban hatással van. Tehát vannak különbségek a Theravada, a Mahayana és a Zen között, de ez, amit most mondtam, ez tökéletesen azonos mindegyikben. Akár a Lotus Sutrát veszik alapul, mint például a Theravada, a négy nemes igazság. Miért? Mert Buddha elkezdte volna sokkal mélyebb, csak látta, hogy nem értik. És akkor visszalépett, és azt mondta, hogy jó, akkor tekintsük úgy a szenvedést, mint objektív külső létezőt. Tehát, hogy a világon van szenvedés. Ezt mindenki belátja. Mindenki látja a születést, öregséget, betegséget, halált. Mindenki szenvedett veszteséget. Mindenki kapott olyas valamit, amit nem akart megkapni. Mindenki volt olyan társaságban, ahol nem akart lenni, és mindenkinek hiányoztak olyan emberek, akikkel szeretett volna együtt lenni, de nem lehetett. Hát ezt nagyon könnyű belátni. Az emberi létünknek ez valahol a sajátja. És akkor azt mondta, nézzük meg a szenvedés tényét, ez az első igazság. Olyasmiből indult ki, ami mindenki számára nyilvánvaló. Én azt mondta, oké, nézzük meg, van oka.
Szenvedésnek van oka. Mi az oka? Nagyjából az, hogy téves nézetekkel élünk, és ezekből vágy és harag keletkezik, és ez deformálja a világunkat, és ez ködösíti el a tudatunkat annyira, hogy nem azt kapjuk, amit akarunk, közben pedig 24 órán keresztül küzdünk érte, csak lehet, hogy nem a megfelelő módon, nem a megfelelő eszközökkel. Téves nézeteknél az érzékelésünk tévedésére gondolsz? Főleg a gondolkodás. A gondolkodás ködösíti el az érzékelést. Tehát a legeklatánsabb példa az, hogy valaki újságot olvas, és megy az utcán, és neki megy egy lámpaoszlopnak. Annyira gondolkodik, és annyira benne van a kis mini zsurnalista univerzumában, hogy nem látja a lámpaoszlopot maga előtt, de ugyanezért tiltják mondjuk a mobilozást autóban. Tehát van egy primér érzékelésed, a látás, hallás, szaglás, tapintás, ízlelés és gondolkodás, meg érzés, és ezekkel önmagunkban semmi gond nincs, hát a gondolkodással fantasztikus dolgokat lehet létrehozni. De ha egymásba kevered a kettőt, a hármat, a négyet, akkor ezekből egy olyan katyvasz alakul ki, például gondolatok és érzelmek egymásba gyúrása. Hát erre szoktak emberi kapcsolatok rámenni. Érzelmeinket és gondolatokat nem tudjuk néha megkülönböztetni, és ebből óriási tányérszaggató robbanások szoktak bekövetkezni. Tehát az egymásba kevert, az egymással összetévesztett érzékterületek és gondolkodásnak az az, ami ölbútít és nyomorba dönt, mert a te dualista gondolkodásod, a jóra és rosszra tagolt gondolkodásod megcímzi mindazt, amit látsz. Ezt jó látni, ezt rossz látni, ezt jó érezni, ezt rossz érezni, stb. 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 Olyan alapszinten össze vagyunk kavarodva, hogy ebből van a szenvedés körforgása. Ezekből a nagyon-nagyon összekavart, széttört és valahol máshol rosszul összerakott érzékelésekből. Ugye? A téves nézetek azok általában azzal kezdődnek, hogy nem azt látom, hogy az ég kék és a fű zöld, hanem hogy az ég jó és a fű rossz. Körülbelül itt. És nézd meg, kialakul a sima, tükörszerű tó helyett, egy ilyen nagyon hullámzó vízfelület, és abban össze-vissza van törve minden, ami egyébként egészként láthatna, látszódhatna. Ezért van az, másik költőnk, minden egész eltörött. Minden láng csak részekben lobban, minden szerelem darabokban. Úgyhogy ez az a jó, hogy ugye nem buddhizmus függő, amit kérdezel, és nagyon szívesen lépek ki a saját tanításunk határain kívül. Ez mindenhol ott van, csak meg kell találni. Ez a megfelelő nézőpont kell. Úgyhogy valójában a legfontosabb tanítás az ezután következett, ugyanis a harmadik rész az volt, hogy hát van a szenvedés megszüntetése, és van a megszüntetésnek egy útja. És ez volt a négy nemes igazság, amit a Lotus Sutrában szépen a Buddha kifejt. Tehát van a szenvedés ténye, oka, megszüntetése és a megszüntetésnek az útja. És a megszüntetés az nagyjából az, hogy seperd ki a téves nézeteidet, ennek nyomán eltűnnek a vágyaid és a haragod, és akkor járhatod az utat, azt a nemes nyolcrétű ösvényt a helyes véleményalkotással, helyes erőfeszítéssel, helyes meditációval, helyes életvitellel, helyes hozzáállással, helyes erőkifejtéssel. Tehát minden, ami helyes. De mitől helyes? Attól, hogy kitakarítottad azt a berendezést, amelyik meglátja, hogy mi a helyes és mi az, ami nem. És akkor tudsz egy ragaszkodásmentes, mások felé forduló és nem valami ideológia alapú életet élni. Miért mondom ezt? Az ideológiák azok nem jók és rosszak, csak megint csak úgy használjuk őket, hogy be akarjuk helyettesíteni a valóság helyére. Mert egy elmélettel szeretnénk a gyakorlatot helyettesíteni, egy ideológiával a valóságot. Csak úgy járunk, mint a hamupipőke cipőjét ugye viselni akaró lányok, hogy hát nem mi vagyunk a hamupipőkék, de azért a cipő az kellene, mert akkor ott a királyfi, csak hogy gyorsan a kis lábujjunkból meg a sarkunkból, nyessünk le valamit, és akkor majd beleférni, az, hogy ott vérzik, azt majd úgy szépen eltusoljuk. Tehát ezért szenved a világ, és ezért vérzünk, mert ideológiákkal és nem az igazsággal dolgozunk.
És honnan tudod, hogy ideológikus a gondolkodás? Onnan, hogy valami vagy felesleges, vagy hiányzik. És azért szeretjük az igazi művészetet, mert úgy tűnik, hogy a művészet Európában ráérzett és folyamatosan újra jött arra a pontra, hogy mi az, ami művészileg tökéletes. Nem abszolút értelemben meg szellemben, csak művészileg van egy olyan pont, amikor érzed, hogy abból az adott alkotásból nem hiányzik semmi, és nincs semmi felesleges. Elég. Igen, ez az, elég. És ez az elégséges, de teljes, ez az, ami valahol a szellemünkben azt a kis pontszerű érzetet kelt, hogy na ezért érdemes élni. Ezt érdemes tapasztalni. Végighallgatsz egy koncertet, és a koncert után, amikor egy vége a zenének, van egy ilyen végtelennek tűnő másodperc, mielőtt kitör a taps. Hát az visszaadhatatlan. És ha sok koncertre jártál, azt tudod, hogy azok a csöndek, ezek a kis másodpercnyi csöndek, ezek mind mások. Tehát mindegyik koncert, mindegyik zenemű valahol másképp formálja meg azt a kimondhatatlant, ami a vége után egy másodperccel van, mielőtt elkezdődne a társadalmilag kondicionált ováció. Okay. Jó? Tehát ez a Téravádának az alapja, és ez azért fontos, mert ennélkül nem tudjuk megérteni sem a Mahajánát és a Zent. Mahajána az egy nagyon komoly fejlesztés volt arra, amit a Téravádra kialakított, és nem tette feleslegessé, csak egy kicsit meghaladta azt. És kimondta, hogy hát azért nézzük meg a dolgokat, a dolgnak önálló minősége úgy nincs. Mi ruházzuk föl bizonyos minőségekkel. Eredetileg nem szenvedés vagy megvilágosodás természetű a világ, hanem mi hozzuk ezt létre úgy, ahogy van. Olyanná tesszük, amilyenné. Tehát egy kicsit ezt a deskriptív, leíró valamit áttették generatívba, teremtőbe. Ez a Mahajának egy óriási újítása volt, és azért kellett ez, mert ezer év alatt, vagy majdnem ezer év alatt, most Bodhidharma már ugye a zen kezdetéhez teszem ezt az ezer évet Buddha után, egy kicsikét lehűlt a Buddha univerzuma. Tehát már nem tágult olyan elképesztő sebességgel, már nem volt annyi fény benne, hanem itt szépen a galaxis csomók elkezdtek kialakulni, lelassult a tágulás, és ez a hatalmas nagy szellemi ősrobbanás, ez egy kicsikét már elkezdett szegmentálódni, területekre tagolódni, lelassulni, az emberi tudatok is szép lassan elkezdték újra és újra forgatni, beálltak ilyen helyi keringési pályákra, helyi tanítók és kultúrák köré, és ez mind rendben van, csak hát kell néha egy-egy szupernova, amelyik így letarolja az egészet. És Bodhidharma ez volt, és a Mahajánát és a Zent úgy egyszerre újította meg, a Zent behozta Kínába, és a Mahajánát pedig megújította. És a Zen az gyakorlatilag brutálisan az összes olyan felesleget levágta, ami tényleg nem kellett ahhoz, hogy ezt a pontot tapasztald. Tehát az akkor jött a szívszútra, hogy nem test, nem gondolat, nem érzés, nem látás, nem hallás, stb. Stb. Ez minden te vagy, ezt megint ki kellett mondani. Miért? Hát nézd meg, ahogy nő az univerzum, úgy egyre inkább hűl ki, és egyre stabilabb, egyre inkább beleveszett önmaga kör folyamataiba. És már csak egy nagyon-nagyon érzékeny műszerrel tudja azt a szellemi háttérsugárzást érzékelni, ami az eredeti tanítás. Tehát néha kellenek ezek a hatalmas nagy szupernovák, akik te így gammasugárzástól kezdve minden, amit látsz, látható fény, röntgen, infra, ami belefér, minden hullámhosszon, egyenesen. És ezek azok a tanítók, akikért érdemes fönntartani egy hagyományt. És ezeknek a tanítóknak is valahol le kell születni. Ha nem lenne egy környezet, ahol ők elérhetnék a felébredést, akkor nem lenne hova leszületniük, és ez a Föld egy nagyon-nagyon-nagyon szomorú és még szenvedéstelibb hely lenne. Úgyhogy Zen az visszahozta az egészet ebbe a pillanatba. Mit csinálsz most? Mi vagy? Honnan jön a kérdésed? Tehát nagyon közvetlen, nagyon radikális valami, és ennek négy alapelve van, ahogy a négy nemes igazság volt az elején a Téravádánál, aztán a nemes nyolcszét ősvény az már Mahajána. A dolgoknak a nem dualisztikus létezése, az eredeti tulajdonság nélkülisége, a térés idő tudatáltal teremtett volt, ez már mind Mahajána alapelv. De ahogy az egészet a Zen tételezi, és ahogy közelítünk hozzá, négy
újabb alapelv van, az egyik nem támaszkodás az írásokra. Másik közvetlen az ember tudatára való irányulás. Mi vagy? Mi az, ami ezt a testet mozgatja, ami most idejött? Mi az, ami érdeklődik benned? Megvilágosodás az ember természetének önvalónk, ugye, önvalónk megtapasztalása által. És a negyedik tudattól tudatig, rítusoktól független átadás. Na most ez az, ami az ilyen nagyon struktúra függő embereknél teljesen kiveri a biztosítékot. Tehát hogy lehet az, hogy ne támaszkodj az írásokra? Már hallottad az enkört, úgy, hogy elolvastad. Utána már nem támaszkodsz rá. Akkor már közvetlenül az ember tudatára irányulunk, megkérdezzük, hogy mik is vagyunk mik valójában, és akkor töröljük a téves nézeteket. Tehát ugye nemrég volt húsvét, nyugati bodhiszattvánk egész radikálisan mutatta be, hogy mi az a tudat, ami mentes élettől és haláltól, ami átmegy az életen és a halálon, és harmadnapra föltámad. Bemutatta teljes egészében, csak a tanítványok és a következő generációk már rég nem azt látták benne, amit egyébként magunkkal kellett volna hoznunk idáig is, 2000 éven keresztül. Miért? Mert akkora volt a távolság. A Buddha idejében, ugye a Buddha 45 évig tanított, az alatt volt idő kinevelni két teljes generációt. Jézusnak 23 éve volt, de az is bruttó, inkább 2. Na, az alatt nem lehet kinevelni egy tanítványi generációt. Híveket igen, tanítványokat nem. Nagyon különböző a dolog. Oké? És ezért vált a tanítás teste, a leírt változata, továbbadható dolga annyira sérülékenyé nyugaton, amit aztán az első 300 év kőkemény hitvitái, eretnek üldözése és egyebek is bizonyítottak, hogy nem stabilatlan, a tudatok elmozdulnak. Hatalmas az energiája annak, ami ugye a nyugati szellemi ősrobbanás által a miénk lett, de hogyha nem stabil az univerzum, akkor olyan meteor találatok vannak, hogy az borzalmas. Állandóan az égitestek egymásba olvadnak, robbannak, ütköznek. Nem vagyunk magunkat hajlandók javítani, mert egy tökéletlenül továbbadott tanítással takargatjuk a saját tökéletlenségeinket. És így meg nem lehet. Úgyhogy azt hiszem dióhéjban ennyi. Jó? További kérdés? Miért fontos és helyes az egymás és másik felé fordulás, egymás felé fordulás? Fontos és helyes az miért fontos? Miért szeretnéd tudni? A csend nem elég. Egyéb válasz kell. Tudsz olyat? Segítek, most kapsz egy választ, tegyük fel. Mit kezdesz vele? Hát látod, ezért fontos az egymás felé fordulás, és az egymásért való cselekedet. Tehát amikor másokért kérdezel, amikor az általad megtudott tudásanyagot felhasználod azért, hogy segíts másoknak, akkor lesz a fekete lyukból nap, vagy éppen szupernova. És akkor adja ki azt a rengeteg energiát, amit belétettek a szülei, a népe, a civilizációja, stb. Stb. Tehát az a paradox, hogy a saját személyes megszabadulásodhoz elengedhetetlen, hogy másoknak akar segíteni. Ezt képzeld el. Na, ezért fontos. Jó? Okay. Egyéb kérdés? Hát igen, tehát hogy hogyan lehet segíteni, vagy hogy nyilván, hogyha vannak egyes emberek, akik szerencsések, de hogy a 180 fok megtapasztalását, ami mondjuk nem egy tapasztalás valószínűleg, mivel hogy nem egy tudati megtapasztalás a 180 fok, de amihez kapcsolódik talán a, ha jól tudom, a bódhidharma, vagy ez a zen típusú dolog, tehát hogy ez például, vagy számomra ez egy segítségnyújtás, vagy hogy hogyan lehet ebből kiszabadulni a tudati megértés, vagy tapasztalásból. Tehát ezek a gondolatok így röpködnek szépen a fejedben, össze vannak rendezve, de nincsenek járművé összerakva. Mint hogy a hátizsákban menne a főtengely, az alváz, a kerék, a sebváltó, minden ott van, csak nincs összerakva járművé.
és egyetlen egy mozdulattal ezt össze lehet rakni, azt mondod, hogy a 180 fok az nem tapasztalat. Igazad is van, meg nem is. Tehát ha azt mondom, hogy tárgyatlan tapasztalat, vagy a koncepciótól, fogalmi gondolkodástól mentes én megtapasztalása, akkor legyártottam azt a paradoxont, amiben minden benne van, de még sincs benne semmi. Tehát ahol az intellektus teljesen abszolút megszűnik működni, és ekkor, ha erre rákérdezel, hogy ez micsoda, megvan a kérdésed. Minden más ennél kevesebb. Erre szeretnél kérdezni? Hát nem tudom, hogy nyilván, tehát még nincs, de ha nem tudod, akkor szerintem már igen. Tehát, hogy megválaszoltad, tehát, hogy amit mondtad, hogy még nem állt össze járművé, és azt mondtad, hogy egyetlen mozlat szükséges. Pontosan. Tehát, hogy ez a... Igen, és amikor nem a tenyered üt pusztán, hanem a tudatod. Tehát ezt nagyon könnyű lemásolni. Nincsen rajta copyright, meg egyebek. Mi is így kezdtük. Ez marha jó, hogy csak kimentem a terembe, hogy szevasz. Ennyi volt. Amikor már a tudatodnak egy saját élménye, és nem kell a padlóra ütnöd ahhoz, hogy a gondolkodás előtti tudatot megtartsd, na akkor lesz a tied. És ez tényleg egyetlen mozdulat, csak azt meg kell tudni tartani. Tehát ezért mondom, tapasztalás, csak nincs tárgya. Minden pillanatban, minden helyen, minden tudatállapotban ez az alap. Nem tudom átadni, mert már benned van. Egyet tudok csinálni, felállítunk egy olyan rendszert, amit az illető önszántából gyakorol, és ha közösen gyakoroljuk, annak megvan az időbeosztása, megvan a rendje, megvan a tevékenysége, de nem mondjuk meg, hogy mit gondolj, a tapasztalat a tiéd. És akkor bejössz ezen interjúra, és akkor az van, hogy megpróbálod a tanítót legyőzni, tisztább tudattal, jobb válasszal élni, mint ő. Ez a dharma küzdelem, a koanoknak a gyakorlata. És akkor igazából a zen területére léptünk. Úgyhogy nagyon jó kezdődött a kérdésed, és mint tudod, a válasz az már rég nem csak a gondolatokban van. Oké? Okay? Mondd tovább. Lehet, hogy van egy konkrét kérdésem, és ez egy másik lap, de hogy még nem olvastam. Nem olvastam még szakirodalmat, de hogy így már 2-3-4 különböző helyről is belebotlottam ebbe a formába, ami egy ilyen, vagy lehet, hogy egy ilyen koan, vagy nem tudom mi ez, szóval nem tudom, hogy mire kérdezek rá, de hogy érdekel, mert már találkoztam ezzel, és nem tudom, hogy erre mi a válasz, de hogy ez az volt, hogy... Ennyit beszéltél róla, és fölkeltetted az érdeklődésemet. De tudom konkrétan, tehát hogy ez most már a kérdés maga jön, tehát hogy miért volt fontos az, hogy Bódi Dharma Kínába menjen, vagy érkezzen, vagy nem tudom, de se az előzményét sem tudom, Bódi Dharmát sem nagyon tudom, de hogy van ez, amiben már többször beleütköztem, szóval. Miattad volt fontos. Nélküle nem ülnénk itt, nem beszélnénk zenről, és nem lehetne megtölteni a szakáll és a haj alatti tartalmat valami nagyon komoly zennel. Magyarul, hogy az ember formáját töltsük már meg valami olyan tartalommal, amely segít ahhoz, hogy megértsük, hogy miért vagyunk mi itt, mi a dolgunk, és mi ez az élet és a halál, mi a tudat és a test, hogy működik az, hogy tudatilag és testileg két teljesen más nézőpontból tudom a lényemet, a létemet, az életemet és a halálomat szemügyre venni. Miért van az, hogy a testem és a tudatom néha annyira inkompatibilis, hogy legalább az egyiket szeretném kihajítani az ablakon, de néha mind a kettőt, mert elég volt. Tehát a tudatom ezt akarja, csak úgy, mint ugye gondolati vagy érzelmi működés. A test, a fizikai érzékszerveken keresztül olyan teljesen más információt kapok. Mire tanít ez? Nem csak arra, hogy az élet nem habostorta, ezt ugye más írók is mondták, hanem arra, hogy türelem, nyugi. Vedd szemügyre, valójában mi a test, mi a gondolat, mi az érzelem, mik az érzékszervi hatások. Tehát a tudatodat ez a test nagyon lelassítja. Tehát a gondolatban egy pillanat alatt el tudsz menni a nagy palacsintázójába ide a szénatérre. De ahhoz, hogy ez megtörténjen, testen le kell menni, kigyalogolsz, átfordulsz minden serkútnál balra, és akkor ott van. Gondolattal egy másodperc, fizikailag legalább 5 perc. És ez egy nagyon-nagyon kicsi diszonancia ahhoz képest, hogy az emberek mit élnek át, hogy ami a testi létnek a következménye. És mégis akarjuk, és mégis kell.
És nézd meg a felnövekvő emberpalántákat, milyen iszonyatos mennyiségű vágyuk van csak arra, hogy tapasztaljanak. Nem csak az evés, ívás, alvás, szaporodás ugye később. Csak az, hogy tapasztalhasson. Ikrek rúgják ki egymást az anyaméből, hogy ez sikerüljön. Mégis kell. Akkor mi? Mire jó ez az egész? Univerzális időtartamokat alapul véve, mi körülbelül annyi ideig tartunk, ameddig egy molylepke berepül a szobába, és ezt gyertya fényében így elsercem. Elég. Ennyi 70-80 év ahhoz képest, hogy a fák, a hegyek, a folyók, tehát az elemi természeti világ mióta van itt, és mi mit csinálunk, és mennyi ideig. De mégis azt gondoljuk, hogy az emberi tudat az olyan elképesztően csodálatos, és nem csak Szofoklész miatt, hanem mert olyan, milyen fantasztikus módon tudatunkra tudunk ébredni, miközben a legszörnyűbb dolgokat csinálunk egymással, meg a természettel. És mégis mi vagyunk a fontosak. Mitől? Ugyan már mitől? Ha van megvilágosodás, ha van felébredés, hát akkor nem kéne esetleg magasabb szintre emelni a minőségünket és egy kicsikét másképp látni az egészet, hogy ne ebben az iszonyatos, dualista, szenvedő világban éljünk, mert látszólag ebben élünk. Tehát a jó hír az, hogy egy minőségileg sokkal, de sokkal jobbat le tudunk gyártani ebből a Matrixból, mint ami most van. A rossz hír pedig az, hogy statisztikai átlagot tekintve az emberiség sose állt azon a ponton, hogy ez átbillenjen. Mindig többen voltak, és szerintem lesznek is azok, akik ragaszkodnak és azonosulnak a saját téves nézeteikkel, haragukkal és vágyaikkal, és ez beborítja az egészet. Tehát exponenciálisan növekszik ez a szenvedés, nagyjából úgy a népszaporulat, és a mennyiség mellé a minőségi emelkedés az nem látható. Egyénileg te dönthetsz, hogy az iszapból szépen kinősz, mint a lótusz, és kinyílsz a megvilágosodás tavának a felszínén, és ezek gyönyörű hasonlatok. De hogyha egy csoportkarmát nézzünk, akár mint nyugati civilizáció, Európa, Amerika ugye együtt, vagy összemberi teljesítmény, katasztrófa. És hát a további kérdés, hogy ugye mi lesz? Mert megint csak nem fogjuk megúszni egy könnyű, gyors és 1 óra 42 perces hollywoodi apokalipszissel. Tehát ez nem úgy lesz, mert az látható, hogy ha nem mi teremtettük azt, ami itt van, csak részesei vagyunk, akkor nem is tudjuk az egészet befejezni. Rontani tudjuk, javítani tudjuk, de ezt az egész folyamatot, amit itt földi életnek hívjuk, itt mi vendégek vagyunk, ez látható. És nem vagyunk kompatibilisek ezzel az egésszel. Tehát nem vesszük észre a saját helyzetünket. Tehát mi reménykedünk abban, hogy ennek az egésznek vége lesz, ahelyett, hogy legjobb tudásunk szerint megpróbálnánk minőségi javulást elérni tudatunkban, lényünkben először. És akkor ez remélhetőleg kihat a halakra, vadakra és a jó falatokra. Mert ha nem, és itt jön a másik része az okfejtésnek, akkor viszont mennyiségi csökkenés áll be. Vagy minőségi javulás és emelkedés, vagy mennyiségi csökkenés, azaz pusztulás. Ez a lehetőség. Döbbenet, hogy az emberek mitől remélik a megoldást. Hihetetlen. Csak itt bent nem keresik. És ehhez tényleg az kell, hogy ugyan tapasztaljuk már meg, hogy honnan jön ez az egész, amit mi egymásra ugye, öntünk, amivel sújtjuk magunkat és a világot, vagy amivel boldoggá tesszük egymást és a világot. Mi az? Mi dönti el? Úgyhogy ezek a kérdések azok, amelyek végül is a tiédből szépen pattannak ki. Jó? Úgyhogy tessék tovább kérdezni bátran tőlem is, meg utána magadtól is. Köszönöm. Szívesen. Azok nyomán fölmerült valami, amivel most zártad ezt az előző részt. Hogy azt mondod, hogy mindig túlerőben volt a meg nem értés, a megértéssel szemben. Ez és inkább mennyiségi túlerő. A minőséget azt lehet látni. Azt tehát, hogyha mert akkor most ezt a szamszárikus körforgásra vonatkoztatom, viszont hogyha ebből való kilépésre gondolok, illetve nem gondolok,
akkor viszont van valami maradandó, ami nem maradandó. Tehát végül is, hogyha a megvilágosodásra törekszem akár egy életem vagy több életem belül, akkor ezen kívül helyezem magam, amiről most beszéltél, erről a bolygóról és erről az emberi életről, vagy legalábbis... Maradjon az a jövő titka, hogy mint tudod kívül helyezni magad. Tehát ezt én most nem fogom ide kódoltan letenni, hogy mint tudsz kívül maradni, mert ez ugye a menekülés elvét erősíteni. Ez az escapism angolul. És ezt én nem szeretném támogatni, ugyanis a módszer az nagyon direkt és nagyon brutális, mert először bele kell menni ahhoz, hogy később kigyere belőle. És ez nem csak az akidudás akar lenni kezdetű bölcsesség, vagy az orfikus mitoszoknak az egyébként tökéletes tudatérvényessége, hanem nem tudsz egy alapvető ön- és világismeret nélkül elég kakaót összegyűjteni, tehát bölcsességet, együttérzést, odafordulást és egyebet, ami arra készített, hogy leragd a karmádat és szevasz. Tehát, ahogy mondtad a kérdésben, hogy hogyan tudok ugye arra nem gondolatra jutni, ami a megszabadulást hozhatja. Amíg gondolkodsz a megszabadulásról, addig nem szabadulsz meg. Azt tuti. Amíg csak magadért teszed, addig sem. Tehát valahol bele kell olvadni az egészbe ahhoz, hogy megszabadulj tőle. Ez döbbenetesen paradox, de így működik. Volt Hakuinnak egy gyönyörű verse. Majom lógaszkodik a tó fölött, eped a hold után, míg eljön érte a halál. Engedné csak el az ágat, a víz mélyébe tűnne, és a világ vakító fényel telne meg. Ennyit a menekülésről. Egyéb kérdés? Mondd! Hát nagyon precízen én sem tudom megfogalmazni, de azért igyekszem. Tehát a tudat természetére vonatkozik valahol a kérdésem. Konkrétabban arra, hogy ugye említetted, hogy a tapasztalás vágya hoz minket ide. Tehát, hogy az eredményezi a születést. Annyit már látunk belőle, hogy a tapasztalás vágya benne van. Mi egyéb, nem tudom lezárni. Ennyi biztos. A többi az mind lehetséges. Folytasd kérlek. Nekem igazából nehezen megfogható, hogy miért vágyik az ember annyira a tapasztalásra. Miért születtél meg? Hát igen, igen, ez a nagy kérdés számomra, tehát, hogy annyira azért nem vonzó ez a perspektíva szerintem, amit van a Földön. Persze, hogy mostani fejeddel itt ezt véghallgattad, meg már gondolkodhattál ilyesmi ezelőtt is, most nem vonzó. De ha megnézed mondjuk, tanult barátom, ugye vektoregyenletekből sokkal jobban fel van készülve, mint én, egy irányvektor. Tehát ezt is, azt is, amazt is, erre, arra, amarra összekötöd, és az ez. Tehát te nagyon sok mindent gondolhatsz, de amit szokásban, szokás erőben, angolul habit force, ebben fölhalmoztál, arra mész. Ha 10%-ban arra gondolsz, hogy hát ezt mégse kéne, és 90%-ban azt, hogy na most mit szeretnék enni legközelebb, akkor a mit szeretnék enni legközelebb győz, és a 10%-os gondolkodás pedig eltűnik a disznópörkölt alatt. Tehát az emberi tudat nagyon sok felé megy. Tehát az az eredő, az az irányvektor, ami a szokásainak ugye az összege, arra fele fog menni. Tehát ha megnézed azt, hogy itt mindenki Magyarországra született, mindenki magyar anyanyelvvel bír, mindenki a 20. század végén és a 21. század elején él. Tehát ez a mi közös csoportkarmánk. Azon belül iszonyú különbözőek vagyunk. Nincs két ugyanolyan arc, nincs két ugyanolyan tudat, nincs két ugyanolyan egzisztencia. A csoportkarmánk közössége az az irányvektor, amelyik mindegyikünknél a magyar nyelvet tűzte ki, mint anyanyelvet. Mert egyébként országot is váltunk, kultúrát is váltunk. Egyszerűen minden egyebet is tudunk váltani, de most összes korábbi cselekedetünk, beszédünk, gondolatunk és érzésünk idehozott minket ebbe a terembe, Magyarországra 2013.
Tehát nagyon sok közös van bennünk a sok-sok különbség mellett, és ezek a szokások idehoztak minket, és nagyjából ez az, ami dönt a születésmet, és baromit azért annyira erős, erre már úgy nagyjából rá lehetett jönni, mert annak ellenére, hogy az érzékszervi élet annyira illuzórikus, nagyon konkrét, megérint valaki így rendkívül konkrét. Hazamész oda az a barátnődhöz, megölel, megcsókol, vacsoráztok, stb. Nagyon konkrét. Lehet, hogy holnap már nincs ott, lehet, hogy tegnap se volt ott. De ma este, itt és most nagyon konkrét. És ezért kell. Tehát tulajdonképpen a forma? Több ennél. Az érzékszervekhez kötött élet amennyire instabil, amennyire illuzórikus, amennyire tele van a jó és a rossz oltári szakadékaival és hegyeivel. Tehát amennyire ilyen elképesztően kaotikus tud lenni, annyira akarjuk, mert rendkívül konkrét, és a tudatban kialakultak tendenciák, amik újra és újra a születés felé vezérlik. Iszonyú erős tendenciák ezek, mert több száz, esetleg több ezer élet óta gyakoroljuk. És ezért annak a látásnak, annak a kérdésnek, hogy mi ez az egész, ami ezt generálja, mi az, ami bennem megszületik és meghal, mi az, ami fölveszi ezt a testet és utána ledobja, ez kulcskérdés. Ha nem akarsz megszabadulni, ne! Istenért, ne! Szülessé, ameddig akarsz! Csak nem mindegy, milyen tudattal, milyen testbe, milyen helyre. Csak két kerülette szülessé arrébb. Nagyon-nagyon más. Tudod? Tehát tényleg az legyen, amit legjobb tudatodból akarsz, legjobb tudásod, legnagyobb bölcsességed, legmélyebb együttérzésed alapján. Te ezek döntsenek inkább. Egy pár szót esetleg mondanátok a zen gyakorlati részéről? Tehát úgy értem, hogy ahány iskola, annyiféle szertartás, annyiféle meditáció, annyiféle, nem tudom, gyakorlat. Tehát, hogy mi a zennek a gyakorlati lényege? Tudsz erről valamit mondani? Te jó, mondja. Oké. Formailag, hogyha most a szertartás részét elhagyjuk, tehát némi éneklés és ezzel kapcsolatos mozgás, leborulás, ilyesmi, ez nagyon egyszerűen néz ki. Elhelyezkedsz egy viszonylag kényelmes ülésben, úgy, ahogy nagyjából meg tudsz ülni mocorgás nélkül egy ilyen, hát legalább fél óráig, hogyha 50-ig föl tudsz kúszni, akkor az nagyon jó. Hát a japán szájza, térdelő ülés, lehet törökülés, lehet a fél lótusz, lehet a szamuráj ülés, ez a könnyített fél lótusz, lehet teljes lótusz, teljesen mindegy. Ami nagyon fontos az az, hogy tud a medence csontodat belülni egy olyan szögbe, hogy olyan érzésed legyen, mint egy ergonomikus széken, vagy egy ülő gömbön. Ez a tudod felfújható és rájössz, és nagyon frankó tartást ad, mint hogyha azon ülnél. Tehát rögtön az ágyétei csigolyák már fölfelé néznek. Beállítasz egy szép egyenes gerincoszlopot, fölötte a fej. Szoktam egy olyan hasonlatot használni, hogy olyan ez az egész, mint például a... Most ruhafogast akartam mondani, amin egy válfa van és egy ingló, de például, hogyha itt van a fényképállvány és ránézel, itt ugye a kamera, akkor van egy három ponton megtámasztott támasz, ugye alul, ugye itt. Van egy szép függőleges kis oszlopkája, ez a gerinced, fönn a fejed a kamera, és az egész szépen tömegközéppontja az ott van középen, három pont között, tehát megülsz úgy, hogy nem billegsz se jobbra, se balra. Megtalálod azt a testi pozíciót, ahol nem kell semmiféle izomunkát befektetned abba, hogy megülj úgy, hogy egyenes maradsz és nem dőlsz se jobbra, se balra. Ami után ez megvan, azután kéztartás, hogy ezt a mahamudrát használjuk, amit hívnak körnek, karikának, fészeknek, keréknek, újak egymáson, nagyon lazán, akkor középső kis ízek egymás fölött, hüvelykújak nagyon lazán összeérnek, úgyhogy nem erőltetjük és szét sem esik. Az a legjobb, amikor a két hüvelykúj a köldök előtt találkozik. És ekkor, amikor ez a pozíció kialakul, itt a kis kerék belsejében, ez bizonyos tandén, szaika tandén, és a többi, hogy manipura csakra, hogyha éppen máshogy akarom nevezni, ez a bizonyos középpont van. És hogyha kicsit följebb haladunk, akkor ugye megvan a fej. Áll egy kicsit lefele, befelé,
nyelv a szájpadláson, és tekintet lefele néz, és ezt általában nyitott szemmel követjük el. A vállak, azok egy nagyon picit hátra, és lazán lógnak. Tehát az egész egy olyan érzés kell, hogy adjon, mintha itt lenne egy ruhafogas, itt egy válfa, ami a vállad, és nagyon lazán, mint egy ing lóg az egész tested. Teljesen lazán, tehát csípő fölött semmiféle feszültség nem lehet. Az alatt, hogyha a lábad egy kicsit így préselődik egymással, esetleg bezsibbad egy idő után, nem baj. De a fölött igyekezz teljesen lazán lenni. Nyitott a szem, próbáld még érzékelni, illetve látni, látómező legalján azt, hogy a két kéz itt van egymás mellett, és ezt a tartást megőrzöd. Oké? A légzésről pedig annyit, hogy megpróbálsz ide belélegezni, és megpróbálsz innen kilélegezni. Ez a kéz és a pozíció segít abban, hogy próbálj teljesen a testnek erre a ebben a részében lenni. Oké? Mint hogyha itt lennél. Ide szívod a levegőt, innen fújod ki, hogyha bármi megjelenik, próbálod innen szemlélni, és innen szépen leköltözöl ide. Íróasztal, lámpa, mindent levisz, oké? Tehát itt vagy lent, és innen szemlélődsz. Ez nagyon segít abban, hogy egyrészt ne álljon be semmiféle fejfájás, tehát ne akarj ide koncentrálni, izomfeszültségek, ilyesmik elmaradnak, ugyanis, hogy egy ideig nagyon próbálsz itt nézni valamit ugye erről ködben, akkor esetleg még a fejed is befájulhat, annyira koncentrálsz. Tehát itt vagy szépen lent, itt próbálsz meg fixen, stabilan lent lenni, oké? És belélegzel, és körülbelül szépen lassan kilélegzel, hogyha a kilélegzés kétszer annyi idő, mint a belélegzés, az úgy helyek az eloké, de nem szabad erőltetni, tehát csak figyeled a légzést. Összes érzékszervet kinyitod, és figyelsz, hogy mi történik. Oké? És a szem is ezért van nyitva, és nem csak a szem van nyitva, hanem a fül is, a bőr is, a tapintás, minden. Oké? Tehát összes érzékszerv kinyit, és itt vagy a jelenben. Ez egyben segít ébren lenni is, és segít abban is, hogy semmiféle vizualizáció ne jelenjen meg. Tehát ne is tegyél hozzá a valósághoz, tehát vizualizáció kizárva, és ne is vegyél el belőle, tehát ne aludj be. Oké? Tehát a formai része így néz ki. A belső gyakorlathoz pedig szeldom a szót. Ide szépen a tantiembe, a muladára csakrába lehelyezed a kérdésedet. És ez azért fontos, mert ahogy hallottad, ha itt homloktájékon óhajtod ezt elkövetni, akkor a saját gondolkodásod úgy rácsattan, mint kutya a mesterséges kajára, tehát valami elképesztő. Olyan forgalmi dugók lehetnek, hogy a 15. hófúvás egy smafú ahhoz képest, amit a saját karmikus szeled oda tud fújni. És nem az a cél, hogy te belül szenvedjél, és a gondolataid harcoljanak egymással, nem ez a, de úgyis el fogod követni, de nem ez a cél. Hát az a cél, hogy te tisztánlás. És ez a tisztánlás, ez ahhoz kell, hogy vidd le ide az energiádat, a figyelmedet, a légzésedet, és a kérdést is, hogy mi ez. És nem ilyen iszonyatosan hosszú kérdést, hanem az, hogy mi ez, vagy mi vagyok. Mert a mentális rész az az, ami végre van egy testem, amit használhatok, hogy nem kell állandóan itt, mint álomban így randalírozni jobbra-balra, vagy ezért, mert kergett a bika a sok töltött káposzta miatt, vagy pedig el akartam menni Los Angelesbe, nem volt ugye jegyre pénz, és ezért csak álmomban tudok így irányítani lent. Tehát amikor így ébren vagy, és tényleg ébren vagy, és nem merülsz el csukott szemmel a saját világodban, hanem félig nyitott szemmel itt tényleg egy ilyen teret foglalsz el vizuálisan. Nem egy pont, majd hallottad, abban beledőlsz, kész, Shakespeare dráma, tehát nem jó. És akkor az van, hogy egy teret, egy térrészt éberen tapasztalsz, és a vizuális térérzet, meg a valós térérzet egy idő után nem lesz ugyanaz. Magyarul érzed a teret ott is, ahol nem látod. Harcművészek szeretik ezt. Nagyon. De ez alapvető dolog. Tehát a vizuális tudatosság és a tértudatosság az ne legyen egymást korlátozó, főleg, hogy a vizuális korlátozza a teret. És akkor a tudatod elkezd kicsit kijebb nyílni, és leválasztódsz a gondolataidról, az érzelmeidről, a stb-ről, de nem veszíted el őket. Tehát mindig ezeket a kérdéseket, hogy jó Istenem, mi lesz velem, hogyha én meditálok, eltűnik az összes gondolatom, eltűnik az érzelm, minden olyan leszek, mint az új krumpli, vagy valamilyen filmhős, ugye, hogy
hogy ilyen kész, és akkor ő az, aki körül, hogy gyülekeznek a kórházi ágynál, és megpróbálják ébrezgetni, meg táplálgatni jobbra-balra, mert annyira jó szétmeditálta magát, mindent elérni, kampó. Tehát nem erről rossz a történet, csak a ragaszkodásod és az illúziód szűnik meg. Semmi más. És a hasonlóban szereplő összes lénytől elnézést kérek, hogyha ez bárkit is esetleg sértett állapotában, betegségében, éppen mentális helyzetében. De az a helyzet, hogy ahhoz, hogy te lásd, hogy hova mész, ahhoz ne azt is látod, hogy hova nem mész. Amit nem tudunk, az pontosan ugyanolyan olyan módon segít minket, mint az, amit tudunk. Tehát tudjuk azt, hogy csak a ragaszkodásaidat, az illúzióidat, a téves nézeteidet, a vágyadat és a haragodat veszítheted el. Önmagadat nem. Személyiséged alkotó részeit nem. Emberségedet nem. Jó? Ez nagyon fontos. Aztán jön a többi. Tehát itt a legjobb szándékkal és a legeklatánsabb dolgozószobai és ruhaszekrényes hasonlatokkal együtt is csak az első lépésről tudunk beszélni. Miért? Azt kell megtenni. Az első lépés megtétele után beszélhetünk a másodikról. Mert addig nem érted, miről van szó, mert akkor is, ha itt érted, nincs meg itt lent tapasztalati szinten. Ezért tanították mindig a régiek, Sun Tzu-nyi is, hogy szándék, irányvétel, motiváció. Hogy milyen furcsa az, hogy hát nem vagyok egy meditáló művész, tehát körülbelül egy ilyen másfél éve próbálkozom, és hát azért még meg tudnám számolni, hogy hányszor ültem hány percet. És mégis olyan erős ezáltal, tehát hogy ezáltal olyan erős dolgokat tudtam nem abban a pillanatban, hanem később megtapasztalni, ami abszolút ennek a hatása. Például ma volt egy olyan gyakorlat, hogy teljes testtudat, tehát érezzük meg a ülő meditációban, érezzük meg a testünket. Jó, akkor most érezzük meg a körülöttünk lévő teret, a szobát, az épületet, az épületen kívül mindent. Jó, és akkor most a kettőt. És én úgy gondoltam, hogy ez olyan dolog lesz, amikor egyszerre két dologra figyelek. És azt éreztem, hogy jó, akkor meg volt ez a testtudat érzés, tehát éreztem a súlyát, a formáját, a kereteit, a mindent, és akkor megpróbáltam a teret is, és rájöttem, hogy a kettő között nincs átmenet, vagy nincs különbség. És nyilván ahhoz kellett az a másfél év, meg a tanulmányozás, hogy értelmileg, amit mondtatok is, hogy igen, addig nincs szükségem használati utasításra, még el nem olvasom, de amikor már tudom, tehát nyilván ez kellett hozzá. De hát ez nagyon nagy érzés volt, tehát azért csináltam már ezt az életemben, de hát azért ez tényleg nagyon komoly volt, és úgy, hogy két kezemben azért meg tudom számolni, hogy hányszor ültem fél órát, annál azért egy kicsit többet, de hát nem nagyon sokat. Tehát, hogy kicsi üléssel, vagy kicsi ilyen tapasztalat szerzéssel is olyan dolgokra lát rá az ember, mint amire enélkül nem. Ez a jó hír, és ennek örülök, mert hát ez a alap zenélmények közé tartozik, hogy eredetileg nincs külső és belső. Eredetileg a világ és te nem különböztök, és el tudnak tűnni ezek a határok, de aztán visszaszilárdulnak. És nem is baj, csak az a tudat, ami ezáltal nyilvánvalóvá vált, az megmarad-e? Tehát megint a legparadoxabb dolog, hogy az abszolút tapasztalás, ez néha egy ilyen tűszúrásnyi, vagy egy villanásnyi, vagy egy ilyen végtelen semminyi valami, és utána látszólag minden ugyanolyan, de soha többet nem lesz ugyanolyan. És ez nagyon sokszögből, nagyon sokszor kell tapasztalnunk ahhoz, hogy ez megtartható legyen, és hétköznapi legyen, és ne tudja bezúzni semmi. Például a Koan gyakorlatoknak az a célja, hogy te elértél egy szép, tiszta, tükörszerű állapotot, akkor lássuk, uram, bátyám, hogy mire megyünk ketten, oda rakok elé egy kérdést, és hogyha a kérdés nyomán a te tudatod feloszlik, széttörik dualisztikus gondolkodás, akkor még nem elég erős a tükröd. És miért kell ez? Mert így lehet gyakorolni azokat a sok hatásokat, főleg mentális dolgokról van szó, nem fizikairól, ami az életben érni fog. Tehát nagyon kemény történeteket kell, egyre keményebb, egyre nehezebb történeteket kell megoldani az interjú szobában, és akkor rájössz, hogy ettől jobban bírod kint a gyűrődés, látszólag kint, mert nincs kint és bent.
egy tudat van, amit érnek hatások. És az interjúszoba az egy ilyen labor, egy szimulátor, ahol lehet hibázni, lehet kísérletezni, mindig vissza lehet jönni, mindig ott van egy tanító, aki tisztelettel fogad, mert te is tiszteletet adsz előtte, és lehet a darmával, a tannal újra és újra találkozni, az élő tan. Most mondok egy példát, 14-es skálán 2-es erősség. Jojo Zen mester meglátogat két remetét. Megkérdezi az egyiket. Elérted? A remete felmutatja az öklét. Jojo azt mondja, sekély itt a víz, nem maradhatok. Meglátogatja a másik remetét. Oda is beszól a barlangba. Elérted? Az a remete is felmutatja a csukott öklét. Mire Jojo azt mondja, birtokában vagy a legmagasabb rendűnek, szabad vagy élettől és haláltól, meghajlok előtted. Miért fogadta el Jojo az egyik választ, a másikat pedig nem? Na, ezért érdemes interjúra járni, mert hogyha fogod magad és elkezded a zen tréninget, akkor egy élő tudat lesz, egy élő, világos, primér, mindenféle olyasféle minőség, amit egyébként is keresel, de a koan gyakorlat kihozza belőled. És akkor van mondjuk az ötös erősség a 14-es skálán, ami úgy szól, hogy Hyangom zenmestert megkérdezték, hogy mi a zen. És azt mondja, olyan, mint amikor valaki megkötözve a fogánál fogva lóg lefelé egy fáról, és valaki odajön a fa alá és megkérdezi, na mondd meg, miért ment Bodhi Dharma Kínába? Ugye? Föltette a kérdésként. És ha az illető kinyitja a száját, hogy válaszoljon, akkor lezuhan és agyon zúzza magát. Ha nem csinál semmit, akkor meg lelövik, mert elmulasztja a kötelességét, mint zen tanítvány. Kész. És a kérdés az, hogy ha te vagy fönn a fán, akkor hogy maradnál életben? Úgyhogy ez is olyan, hogy most itt látom, órarúgó gerincű felpattanó, az teljesen elgurult. És ez így is van, mert ezt a konceptuális tudat nem tudja befogni. Tehát nem tudja értelmezni, elemezni, belekerül egy ilyen mókuskerék, hogy igen, nem tudom, élet-halál, és ekkor tört szét ez a tiszta, tükörszerű, térszerű tudat, az egyévált tudat, amit említettél az előbb, ekkor tört szét ismét gondolkodása. Tehát nem a megszerzése, vagy az első tapasztalása nagy cucc, a megtartása és a használata sokkal nagyobb tréning. Sokkal nem. Nagyon sokan azt mondják, hogy a zeniskola az a megvilágosodás után kezdődik. Nem akármilyen kijelentés. Persze előtte is szükség van rá, jelzem szerényen, mert azért nem mindegy, hogy jutsz el oda. Ugye? Tehát kilógatnak a bokádnál fogva az ablakba, és csak egy pillantra engednek el. Tehát így is meg lehet élni az élet és halál ugye, kettőségét, de a helyzet az, hogy nagyon más módon is. Kérdésem az van, csak bátorságom nincs. Most már az is van. Jó, rendben. Nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy nagyon sok zen mester és Buddha is egyedül érte el a megvilágosodást, és hogy erre a csoport, mert egyszer mondtad, hogy a csoportban sokkal erős, sokkal, hogy mondtad, sokkal erőteljesebben lehet megtapasztani a megvilágosodást, vagy ezt most így nem tudom már, hogy mondtad, hogy akkor most egyedül vagy csoportban. Nekem mindegy, csak csináljad, amit akarsz. És valaki lehúzhat egy egész csoportot? Van olyan, hogy bemegy és annyi negatív energiája van, hogy lehúz? Nincs haszontalan ember. Akkor a csoportnak az a tréning, hogy valaki oda ment azzal az energiával, és kapott egy taslit az atmoszféra, akkor az a tanítás, és azzal kell kezdeni valamit. Tehát mindegy, hogy egyénileg vagy csoportban, röviden, hosszan, lágyan, keményen, teljesen mindegy. Csináld. Hogy látjátok, hogy csak a meditáció az egyetlen út magasabb szellemi szintek felé? És ezt miért mondom, ezt azért kérdezem, mert John Cage, aki nekem egyfajta szellemi mesterem, ilyen távolról is már volt. Second construction. Igen, tovább. Ő hosszú évekig tanulmányozta a zent, és azt hiszem, hogy az egész munkásságában nagyon jelen van ez, és ő azt mondta, azért van annyi repetitív műve? Neki a zen? Ő nem annyira repetitív. Nem annyira repetitív, nem.
De ő azt mondta, hogy ő soha nem meditál. Hát ez már szerintem vagy olvasott valamit, vagy tényleg így volt. Hát azért... Tehát kicsit úgy mondom, hogy honnan van a gondolat eredetie. Buddháról jegyezték azt föl, hogy az életének az utolsó napjaiban mondta azt, hogy azt hiszitek, hogy 45 éven át tanítottam, pedig egész életemben nem szóltam egyetlen szót sem. Jó, tehát John Cage mondott valamit, ez a mondat elhangzott így általad idézve, nem tudjuk, mit csinált. Meditált, nem meditált, nem tudjuk. Zenét azt írt, és nem is akármilyet. Úgyhogy ezt tudjuk, de innentől kezdve nem tudom, mit csinált. És nem is baj, az az ő dolga. Zen szemszögből esmételten, meditálsz, hiba. Nem meditálsz, még nagyobb hiba. Most erre valják gombot. Jó? Na még egy-két ilyen villámkérdés. Akinél van? Van egy gondolat, ami még nem formálódott meg kérdésé, de mégis az, tehát hogy kicsit ez a meditálsz hiba, nem meditálsz, még nagyobb hiba, de visszakapcsolódva az, amit mondtál, hogyha van valami tapasztalat, akkor annak a megtartása és ennek a gyakorlása. Vagy... Annak a tudatnak, a tapasztalatot nem tudod megtartani. De az általán nyilvánvalóvá vált tudatot, azt sokkal inkább. Jó? Folytasd. Tehát hogyha most ez gyakorlásnak nevezem, de vagy az hogyan van, vagy hogyan lehet, vagy az micsoda? Tehát hogy ne az legyen, hogy elmegyek meditálni, hogy ott megtapasztaljak valamit, vagy valamilyen tudati szintet elérjek. Tehát hogy ne legyen különbségtétel ezen a szinten sem, hanem egy folyamatos munkavégzés. Amíg azt akarod intellektuálisan, hogy ne legyen különbségtétel, addig mindig lesz. Tehát az elején fel kell venni azt a hátizsákot, azt a helyzetet, azt az alapállást, hogy te bizony elmész valahova és meditálsz, és van formális meditáció, és van csoport, és van egyén, és van tanító, és van tanítás, és ez mind ott van. És ez nem baj, hogy ezek itt széttagoltan három lábon léteznek, hogy tanító, tanítás, tanítványi közösség, ez semmi baj nincs. Ami nagyon sokszor előfordul, és ez nem személyes utalás a kérdésedre, és senkinek sem, de mi nagyon szeretnénk intellektuálisan valami tökéleteset alkotni. Tehát egy olyan tökéletes nézőpontot, amikor már a tanítás és a tanítvány nem kettő, amikor a tanító és a tanítvány már nem kettő. Tehát ezt intellektuálisan el szeretnék érni, miért? Mert akkor úgy tűnik, hogy nyugalom van. Azért nincs nyugalom, mert ez intellektuálisan egy nem érhető el, és ez állandóan mókuskerékben kereső intellektus azt találja, hogy akar valamit, nem ért el, akar valamit, nem ért el, akar valamit, nem ért el. Na, ezért nem keressük ezeket az állapotokat gondolati úton. Ebben a helyzetben itt vagyunk, Jurányi utca 1-3. Időszakos előadás. Rendszeres meditáció, 1062 Bajza utca 58-15-ös kapucsengő. El kell menni, nincs más. Emész, ott vagy. Utána, ahogy a meditációd szépen fejlődik, ugye egyre inkább a mindennapok tudatában, a mindennapok forgatagában ezt a tiszta tudatot meg tudod tartani. De még mindig karbantartásra visszamész, még mindig egy kis további interjúra mész, még mindig fejlesztesz egy kicsit, mert érzed, hogy nem csak te gyarapodsz, hanem a világ egyre jobban zabál le. Azért, mert ha egy mosogató, egy bizonyos mennyiségű zöldség héjat el tud nyelni, akkor megszokják a szakácsok, hogy abba pontosan annyi zöldséghéjat öntsenek, hogy azt a mosogató elnyelje. Na, az élettel is ez van. Te megszoktad, hogy egy bizonyos tudati állóképességed van, és egy bizonyos mennyiségű érzékszervi hatást, meg gondolatot, meg érzelmet, magadba gyűrsz, megemészted ettől, valahogy érzed magad, és ettől úgy az életben vagy. Ezért mondom azt, hogy egy meditációs gyakorlattal semmi baj nincs, csak utána azzal szoktuk jutalmazni magunkat, amit a legelején félre akartunk tenni, amitől meg akartunk szabadulni, ami miatt a meditációs gyakorlatot úgy elkezdtük, hogy na ez ne uralkodjon az életemen. Vége van,
azon nyomban megjutalmazom magam vele, mert olyan jó csákó voltam, hogy azt megcsináltam, és végigültem a 3 napost, az 1 hetest, az 1 hónapost, a 90 napost, a szögletes csokoládét, a kerek csokoládét, a hosszú csokoládét, a fehér csokoládét, a fekete csokoládét. Át ott szedték. Tehát annyira paradox lények vagyunk, hogy mihelyt úgy tűnik, hogy nagyon tuti, beemeljük újra azt, amiért elkezdtük. Tehát ezért kell fölkötni az alsó neműt, mert ez nagyon sokáig így lesz, csak közben lehet, hogy a bölcsességed nő, hogyha nem akarod mindig fejbe vágni magad azért, mert újra és újra hasonló hibát követünk el. Nem csak te, mindenki. Jó? Köszönöm. Szívesen. Na kérem szépen, ha csak nem izeg, mozog még valakiben bármi, akkor én megköszönöm a mindenkinek a fantasztikus figyelmét, Istvánnak azt, hogy ezt megszervezte, esetleges társainak, akikről nem tudok, törzstagságunknak és vendégeinknek, első zenhallgatóknak és már idült gyakorlóknak is, hogy jöttetek, és szeretném, hogyha kölcsönös egyetértés esetén viszont láthatnánk egymást akár egy újabb előadáson, akár gyakorlóhelyeink bármelyikén. Köszönjük a figyelmet!